Amikor a 9-es kerül mindenki fölszűrjön. Akkor elkezdjük akkor, el vonalba szélt kell vinni. Oké? Nagyon úgy passzoljuk, ahogy előbb gyakoroltuk. Nem fölgetünk a nem a labda a kezünknek hosszabbítása, hátul összeér az új, és csak így előjük. Oké? Na próbaképpen először csak lassan, oké? Jó, gyere, nyújj föl! Halló! Ez a szélvonal. Igen, bocsánat, nem mondtam el. Eltek Mira. Oké, gyere, készülj! Oké, indulj, gyere, fordulj be! Jó, oké, most tedd le a labdát, ő körül kell, hogy megforduljatok. Jó? Gyere, állj ide újra vonalba. Megérinted, akkor úgy. Oké, nyitál, ez a... Nagyon jó, ide kéne befordulni.